Kedves nézőink, Önök a Bicskei Televízió híradóját látják. Nézzük mai műsorunk tartalmát. A mai összeállításunkban az Önök által legkedveltebb anyagainkat mutatjuk ismét. A rangsort televíziónk YouTube csatornájának nézettség alapján állítottuk össze. Április óta a Bicskei TV YouTube csatornájára több mint 100 anyag került fel, ezeket mintegy 35 ezeren tekintették meg, és 1800 órát töltöttek anyagaink nézésével. Az első helyen a Horváth Tamarával készített portrét mutatjuk be, melyet közel 5000-en tekintettek meg a YouTube-on. A második legnézettebb anyagunk a Bagolyvár kávézóról szólt, mintegy 1300 megtekintéssel. A harmadik helyzet listánkon Nagy Gáborról és a kecsketenyésztésről szólt. Ezt az anyagot 1200-an tekintették meg az online csatornán. A negyedik helyzet, mely közel 1000 megtekintéssel bír, a vírus lecsengése utáni terasznyitásról szólt. Az ötödik legnézettebb anyagunk 787 megtekintéssel nem más, mint a Metzger Antalról szóló portré összeállításunk. Elevenítsük fel ismét együtt ezeket az anyagokat, és ne felejtsenek feliratkozni a Bicskei TV YouTube csatornánkra. Köszönjük, ha ma is minket választottak, köszönjük, ha néznek és követnek bennünket. Te itt élsz Bicskén, de Martonvásáron tanítasz. Igen. Így pár gondolatot mondjál magadról, hogy mégis ugye téged már elég korán, 6 éves korod óta elvarázsolt a zene, és ebben a világban élsz. Fuvolának a művészének a leglegje vagy. Hát, beszélj egy kicsit erről. Hát az az igazság, hogy 6 évesen egyébként még nem is akartam zenét tanulni, szóval engem úgy rugdaltak be a zenei osztályba, de aztán ott nagyon jó tanáraim voltak, és abszolút megmaradtam, meghozták a kedvemet, és akkor viszonylag azért későn döntöttem el, hogy erre a pályára mennék, szóval ilyen 7.-8. környékén, az már kicsit későnek számít, de aztán behoztam a lemaradást, és hát onnan végig is már így egyenes volt a pályám. Játszani, tud az összes fúvós hangszeren játszani? Nem. Sajnos nem. Zongorázni az kötelező nekünk, így az iskolák folyamán egyébként. Hát ugye fúvolának vannak kis váltóhangszerei, pikoló, meg alt fúvola, basszus fúvola, ezeken igen, a fogások is ugyanazok, de egyébként mást azt így nem tanítanak nekünk. Thank you.
többféle márkában lehet választani. És a hangzás is más, megértélésed szerint? Egy picit igen. De azért az a nagyon nem mindegy, hogy ki fújja. Tehát most én ezt odaadnám egy kezdő kezébe, se biztos, hogy nagyon szép hangot fújna. Meg ugye az is változó, hogy milyen anyagból készítik. Tehát az, a van, ami ugye csak bármilyen fém ötvözetek, de van, az enyém például a feje az ezüst, az is ezüst ötvözet, vagy van ugye, ami arany ötvözetből készülnek már, hát azok nagyon milliós nagyságrendi árak. Hát a fúvola azért nehéz, mert oké, hogy fúvós hangszer, de az összes fúvós hangszernél, amikor fújjuk, az összes levegőt bele tudjuk fújni a hangszerbe. De a fúvolánál ugye megfújhatom most, akkor ugye, ha ide teszed a kezed, akkor érzed, hogy ott kijön a levegő. Tehát nagyjából a... Kicsit, meg kell tanulni használni. Igen, egy kicsit több, mint a felét fújjuk csak bele. Tehát azért sok mellé megy, úgyhogy a pici gyerekeknek nem is ilyen fúvával kezdünk, mert nagyon nagy levegő kapacitást igényel. És te ezen gyakorolsz, ezt használod fellépéseken is? Igen. Tehát ő már hozzád nőtt évek óta? Igen, hát már pont 10 éve. Most 10 éve van nálam. Vagyis az enyém. És Tamara, innen hova tovább? Tehát azt mondod, hogy egy újabb eszköz esetleg, vagy mi a cél? Hát én most azt gondolom, hogy amire én jelenleg használom, nekem ez teljesen megfelelés, és nagyon strapabíró. Tehát itt a billentyűknél, itt a kis párnák, vannak, ezek is nagyon jól bírják, azokat is azért pár évente szokták cserélni. Úgyhogy most még egyelőre nem gondolkodom új hangszerben. Thank you.
nagyon sok kurzuson részt vettél. Te hova lehet még ezt a tudást fejleszteni, amit te így magadra hát fogadsz? Ezt mindig lehet. Igazából szerintem sosincsen egy olyan állapot, vagy hogyha egy darabot megtanulunk, akkor nincs az, hogy azt mondjuk, hogy na ez most tökéletes volt. Így érezhető, hogy jól sikerült az előadás, de mindig, meg akárhány mesterhez vagy tanárhoz elmegyünk, mindenki más szemmel nézi. Máshogy áll hozzá egy darabhoz, és akkor ugye hát ezt nekünk kell kiválogatni, és így kinek mi az, ami jól esik, és azt felhasználni, és azt beépíteni. Mesélj egy kicsit erről a hangszerről. Mitől különleges egy fúvóval? Miért őt választottad? Miért van az, hogy ami itt van az asztalon, ez közel 500 000 forintot ér? Mit kell tudni egy fúvóval? Hát igazából nem tudom, hogy miért ezt választottam. Szóval tetszett a hangja, a nem tudom, erre egyáltalán nem emlékszem, ezt többször is kérdezték már, de valahogy sosem éreztem azt, hogy másik hangszerre vágynék, hogy így kipróbálnék. Próbálgattam cseldózni, de nem éreztem azt, hogy úgy az a sajátom lenne. Ugye, amikor egy zenekarba ülsz, szinte játszol nap, mint nap, rajtad kívül hány fúvós hangszer van még? Hát ez változó. A nagy szimfonikus zenekarban ugye még van oboa, klarinét, a fagott, ugye a fafúvósok, még részfúvósok is, de ez is ugye darabfüggő. Most például a színházban, ahol játszom, ott kevesebben vagyunk. És ugye most nem árulunk egy kulisszatitkot azzal, hogy élőben megy minden, hibázási lehetőség nincs. Hát igen, vagy ha akkor minimális. Megy tovább, és nincs visszaút, tehát nem. Mennyi ideig gyakoroltok be egy darabot? Most hamarodunk a színházban. Hát például kettő olyan volt, ami bemutató volt, tehát abban újonnan én kezdtem már, és én kerültem bele, akkor hát szerintem egy olyan 2 hónappal előtte már kapunk ottát, és akkor meg esetleg hangzóanyagot, akkor utána egy olyan 10 próba szokott lenni körülbelül. Abból van, ami csak zenekari próba, és van, ami ugye már színpadon. Vagy hát mi ugye a zenekari árokban ülünk, és akkor a színészek pedig a színpadon, színpadi próba. De amivel most játszom, ott csak 2 volt előtte, mert az már ilyen felújító próba volt, csak úgy, hogy az mély víz volt. De hát az is muszáj mennie. Thank you.
láthatsz a fiataloknak? Mit képviselsz te? Hát én mindenképpen a zene szeretetét, meg azt, hogy hogyha valamivel kiállunk a színpadra, akkor az ne ilyen teljesítményérzés legyen, hogy meg ne feladatként érezzék, hogy most akkor nekem ezt meg kell csinálni, hanem szeretetből tényleg, hogy a közönség is azt megérzi, hogyha valaki csak kiáll, megnyomják a gombot, és akkor eljátsza, az nem olyan lesz, mint hogyha szíve lelke benne lenne. Ugye nagyon érdekes, amit mondasz, te korábban leírtad azt, hogy bele akarsz mászni a nézők fülébe. Tehát ugye ezek a fülbe mászó dallamok. Azon kívül, hogy klasszikus, szimfonikus zenét játszott, rengeteg fajta műfajból át lehet írni bizonyos zeneszámokat. Így van, igen. Hát nálunk az iskolában működik egy fuvola együttes, azt mi kezdtük el egy pár éve ott az ottani kollégámmal csinálni, és ott hát törekszünk arra, hogy azért az alapklasszikus zenei repertoár darabokat is játszanak a gyerekek, de például így nyári táborokra, vagy tavaly, amikor ez a karantén volt, akkor, hogy kicsit oldjuk a gyerekeket, akkor is átírtunk így könnyű zenei számokat az fuvola együttesre, és akkor, ami már a gyerekeknek is a fülében van, azt megint sokkal szívesebben játsszák, lelazulnak. Énekelnék, de nem tudják. Igen, az sajnos nem. Ja. Tamara, te hogy látod, hogy aki ezt a hangszert választja, milyen jövő útja van? Ugye sokan, én azt gondolom, hogy ugye így a tizenéves korban zenéskolát elhagyva, hogy valamilyen szinten elszakadnak ettől, de aki mégis így folytatni akarná a zenei útját. Hát nem egyszerű, nagyon, nagyon nem egyszerű, mert a fuvola azért egy szerencsére egy elég népszerű hangszer. Főleg a picik nagyon szeretik szerintem, azért kellemes a hangja. Sok mindent viszonylag gyorsan is meg lehet rajta tanulni, szóval jó, nem olyan mondjuk, mint egy hegedű, hogy ugye órákig húzza, hogy tiszta legyen, hanem tényleg azért lehet vele haladni, és akkor sokan is mennek azért tovább. És hát elég nagy a verseny. Szóval ugye eleve már a szakközépiskolában, amikor felvételi van, ott van egy rosta, akkor oda már csak az ottani legjobbak kerülnek be tovább a felső oktatásba, megint az ottani legjobbak. Utána a zenekarokban is mindig próbajátékok vannak, meg kell tanulni egy adott anyagot, és akkor ott vagyunk, nem tudom, 10-12-en, és akkor abból megint a kettő legjobbat választják ki. Szóval hát kell hozzá. Gyakorlás. Is, igen, meg szerintem nagyon sok lelki erő, szóval lehet, hogy valaki nagyon tehetséges, de ha nem bírja ezt így lelkileg, a sok, már rengeteg kudarc megbuktató van a pályán. Úgyhogy hát nem egyszerű, de aki igazán elszánt, az megy és csinálja. Thank you.
Az egyes számú főút mellett az elmúlt héten nyitott a Bagolyvár kávézó. Az egyes dűlő és a Bagolyvár térségében pékség, kávézó várja környékbelieket és az arra kirándulókat. Frissítők mellett pékáru szendvicsek várják a betérőket. A kisebbek a játszótéri elfoglaltságok után palacsinta, hot dog és még sok incsiklandó finomságból tudnak válogatni. Egy heten nyitottatok, mesélj egy kicsit a körülményekről, mi az elképzelésetek? Hát az elképzelésünk az, hogy az itteni lakosságot, akik itt azért a dűlőben nem voltak még ellátva, szeretnénk őket ellátni, és még közben egy biciklis pihenőhelyre is szeretnénk majd kitérni későbbiek folyamán, hogy ők is, ami darján van itt is egy képen, ezt megmutatnám, egy ilyesmi bicikli helyről szeretnék majd belőle következendőbe gondoskodni, és egyek és Tarján között nincsen bicikli pihenő, és ezért gondoltuk, hogy akkor mivel megépült Bicskének ez a nagyon szép útja, ezért gondoltuk, hogy akkor mi is hozzájárulnánk ezzel, úgyhogy szeretnénk fejleszteni majd. Mesélj arról most jelenleg, mi a kínálatod, és mit keresnek a vásárlók? Hát kínálatunk reggeli mindenképpen, a reggeli ellátása a munkásoknak és az ide érkezőknek teljesen most független attól, hogy ki milyen beosztásban van. Úgyhogy mindenképpen szeretnénk mindenkit. Szendvicsek vannak, sütemények, frissen sütött pékáru. Szeretnénk a elkövetkezendő időkben helyben sütött kenyerekkel is kedveskedni az embereknek, és hogy reméljük, hogy puhatolózunk, mindenképpen az ellátás fontos számunkra, hogy az legyen, amit szeretnének. Úgyhogy ezért lett ez a kis üzlet megépítve, és közben még azért is, mert szerettük volna a kisgyermekes anyukákat itt a teraszon, kis játszótérre kedveskedni, meg ilyenekkel, hogy azért meg kávé, hideg, jó kis meleg kávé, hideg, jeges kávékkal, úgyhogy kinek mi az elképzelése, úgyhogy mindenképpen. Mesélj egy kicsit a helyi jellegzetességéről, hogy honnan kapta a nevét a kávézó, illetve itt a környék mitől jellegzetes? Hát a kávézónk a Bagolyvárról azért kapta, mert hiszen ez a Bagolyvár, maga a hely, ahol laknak az emberek, és szerettük volna ezzel is egy kicsit kedveskedni az itt élőknek, hogy tudassuk velük, hogy értük született ez a kis kávézó. Ha a reggeli kávét egy kellemes környezetben, akár a teraszon szeretné elfogyasztani, a Bagolyvár kávézó az egyik legjobb választás. Így hozzuk meg. Néha utánfutóval, néha nem. Ennek is megvan a miértje egyébként, mert a kert most lett újra vetve, és még nincsen, amit tudnának legalább. De kívülre már nem tudjuk őket beengedni. Bicske egyik kis utcájában lévő házhoz érkezik Nagy Gábor 11 és 13 éves gyermeke kíséretében. Nem csak édesanyját látogatják, hanem a telek hátsó részében lévő állatokat is gondozzák. 21 darab alpesi kecske várja őket. Hát ez egy kényszerpálya tulajdonképpen, mert terápiás céllal kezdtük el annak idején. A bakot kaptuk ajándékba, meg a két öreg kecskét. Az ő szarvas van, meg a Bambit. Ezek fajta tiszta alpesiek. És édesapám nagyon beteg volt, és az ő foglalkoztatására, hogy ilyen aktív maradhasson az utolsó időkben. Számos állatfajtát használnak terápiás célokra, mint például a kecskéket. Nem csak szórakoztató és barátságos állatok, de nagyon hűségesek is. Állítólag a kecskékkel sikerült már elérni, hogy a bezárkózott emberek nyitottabbá váljanak, de a kedélyjavítás és a vérnyomás csökkentés is a pozitív hatásaik közé sorolható. Az állattartás közösségi munka, a család minden tagja kiveszi belőle a részét. A gidák nem maradnak, nem sokára leválasztjuk őket, mi a tej miatt tartjuk őket, és nem tudjuk ilyenkor még, hogy a fiatal kecskéből melyik fog tejet adni jól, és melyik lesz jól fejhető, úgyhogy ezzel várjuk. A feleségem feji a kecskéket, naponta kétszer kell őket fejni, akkor onnantól kezdve, amikor ugye a leválasztás megtörténik, úgyhogy ez egy ilyen komplett közösségi munka, mert ugye az egész családnak a segítségére szükség van rá. És mennyit eljön össze az én hát? Hát ez változó. Akkor, amikor tavaly még csak két kecskét fejtettünk, a két alpesi kecskéből jött össze durván ilyen napi 4-5 liter. Ez éves átlag. Valamikor jobb, valamikor kevesebb, attól függ, hogy miért esznek, attól függ, hogy milyen az idő. Rengeteg mindentől függ a dolog. A tej íze is változik mindig. Ugye a zsírosság attól függ, hogy éppen jobban kívánják a zöldet, milyen növény nő éppen a kertben, amit tudunk nekik használni.
Profi gazdaságokban a gidákat már pár hetes korukban elválasztják anyjuktól. Tejjel, mesterségesen etetik. A bakokat szinte számon sem tartják, azokból úgyis vágóállat lesz néhány hónapos korukban. Míg gödöjék, vagyis a lányok követik anyjuk útját. Ellenek, majd tejet adnak, újból ellenek, akár egy örök körforgás. Gáboréknál ez nem így van, minden állat szívükhöz közel áll, és nevükön szólítják őket. Által, ami most vetve lett, az viszont már olyan magkeverék, ami egész évben hasznosítható, és mindig ugyanazt tudják legelni majd. És hogy... Aki szerint kecskét tartani csupa romantika, az nagyon téved. Megesznek minden zöld hulladékot a banánhéjtól a tuja lemetszett ágabogáig. Hangjukat alig hallani, aztán ha eljő az ideje, szépen megtermékenyül, és 5 hónap múlva, mint a nagykönyvben, ellik 2-3 aranyos kis kecskét. A gidák egymásra ugrálnak, hangosan mekeknek, farkukat boldogan járatják. Csóválásnak ezt nem igen nevezhetnénk, a kecske örömteli farok mozgásának sebessége inkább egy motoláéhoz hasonlítható. Ez alapvetően egy ilyen közösségi munka, ugye a feleségem fej, egy nap kétszer kell fejni reggel és este, etetni is általában kétszer kell reggel és este, ehhez kell kaszálni, mert most itt még csak a nő a fű, itt még nincsen hozzá zöld, ezt csapdíról hozom be minden áldott nap, ugye a friss zöldet hozzájuk, vagy innen a környékről a szomszédoktól kaszálok, aki éppen szívesen veszik, hogyha gyomtalanítom a kertjüket, és... A bátyám nagy segítség még mellettem, ugye van egy ides testvérem, aki ugyanígy állatokkal foglalkozik, most legutoljára ő körmözte ugye a kecskéket például. Melyek a nyomos indokok a kecsketartás mellett? Kezdjük már is a legegyértelműbb indokkal. A kecskék friss, nyers tejet biztosítanak, amiért még a portát sem kell elhagyni. A nyers tej jót tesz a bőrnek, az agynak, erősíti az immunrendszert és a csontokat, segít megelőzni az allergiákat és még sorolhatnánk. Ha nehéz nyers tejhez jutni a környékeden, akkor a legegyszerűbb, a saját magadnak termeled meg azt. A kecsketejben több a kalcium, a magnézium, a C-vitamin és az A-vitamin, mint az elterjedtebb tehéntejben. Ráadásul egységnyi adagja több fehérjét és valamivel kevesebb cukrot is tartalmaz. És hogyan készítetek sajtot? Hát ugye nekem annyiból szerencsém van, hogy étteremben igen. dolgozom, és nagyon sok az egyik tulajdonos is az étteremnek sajtmester. Aha. Egy manufaktúrája Vászolyon, és őtől is kértem tanácsokat, nagyon sokat segített benne, és hát természetesen például az őrségi kecske sajtossal nagyon jó barátságban vagyok, hogy pár ebben, vagy itt volt mányom például egy Zsuska, aki kecskéket tartott, meg sajtot csinált, úgyhogy hát az ember neki fog, aztán előbb vagy utóbb sikerül a dolog. Házi sajt, házi tejből? Bizony. A tejet nem csak nyersen vagy valamilyen más ételhez keverve fogyaszthatod el, hanem igazi házi sajtot is készíthetsz belőle. A kecskék nagyon alapos kertkarbantartók. Ha portádat benőtték a bokrok, a füvek vagy a gyomok, akkor erezd rájuk a kecskédet. Az egyetlen dolog, amire oda kell figyelned, hogy előtte mindenképpen távolítsd el azokat a növényeket, amik mérgezők lehetnek a kecskék számára. Kecskék meglehetősen játékos állatok, és nagyon szórakoztató nézni őket, amint egymást kergetik és fejelgetik. Ráadásul nagyon jól kijönnek a gyerekekkel is. Mivel manapság egyre kevesebb vidéki háztartásban tartanak haszonállatokat, egyre kevesebb gyermek ismerkedhet meg testközelből mindazzal, amit az állattartás magába foglal. Az ilyen állatok mellett felnővő gyerekek első kézből tanulhatják meg, hogy mekkora felelősség is állatot tartani. Ráadásul sokat tanulhatnak arról, hogy honnan is érkezik az étel, ami minden nap az asztalra kerül. Nagyon hűséges, makacs és kíváncsi állatok és remek hallással rendelkeznek. A tápok tekintetében kissé válogatósak, ráadásul komplex, közösségi szerkezetben élnek, és hajlamosak kiközösíteni az új tagokat, míg azok be nem hódolnak neki. Véleményünk szerint nem a kecske a szegény ember tehene. Ötsd be nekik a másik, azt a harmadik közöttét tanács. Nagy a készülődés a város több pontján,
hiszen szombattól már a vendéglátóegységek teraszai fogadhatják a vendégeket. A vezetők is izgatottan várják a nyitást. A sütibolthoz már a növények is megérkeztek, amelyek még hangulatosabbá varázsolják a helyet. Nekünk ebben az évben ez az első, hogy lehet teraszunk is, meg hát ugye az üzletnek is a nyár. Igazából most készülünk nagyon a teraszra, ültetéssel, berendezéssel, mi nagyon-nagyon várjuk, és nagyon sok volt a visszajelzés, hogy ők is. Fagyink is lesz hétvégén, áfonya és csoki lesz betöltve, mert az nagyon nagy kedvenc volt. Rengeteg újdonsággal is készülünk, mentes dolgokkal is, sima süteményekkel is, és jövő héten viszont anyák napja alkalmában viszont rengeteg sütemény, ami díszített is lesz, meg simák is lesznek, úgyhogy lepjétek meg édesanyátokat és nagymamáitokat valami szépen. A megfelelő védőintézkedések és a járványügyi szabályok betartása a legfontosabb. Gyönyörűen kitakarítottunk, lefertőtlenítettünk mindent, abszolút minden óvintézkedést betartunk, minden kollégánkon maszk lesz természetesen. Nagyon bízom benne, hogy a vendégek is most már nyitottak arra, hogy újra elkezdjenek jönni hozzánk. Az előző újranyitáskor akkor eléggé nehezen indult meg a dolog, mert még szerintem mindenkiben benne volt az elsődleges félsz, de most már talán így fél év zárás után mindenki picit bátrabb lesz, és újra elkezdenek jönni. Árukészletet feltöltöttük, kollégák abszolút startra készen várnak mindenkit sok szeretettel, tényleg. A Korona étterem és Pizzafaló pizzéria is nyitásra kész. Igazából mindenkinek nehéz volt ez az elmúlt időszak, úgyhogy még mielőtt belekezdenék bármiben, nagyon szeretném megköszönni az összes dolgozónak, összes kollégámnak az elmúlt egy évét. Nagyon rendben volt minden. Itt kell elmondanom, hogy 28-an indultunk neki ennek a nehéz helyzetnek, és most is ugyanannyian vagyunk. Kettő ember szakmát váltott, ő máshol képzeli el a jövőjét. Kettő embert viszont a nehézségek ellenére is még felvettünk. A dolgozók nagyon jó partnerek voltak a nehézségek ellenére, és mindenki a fizetésének legalább a 80%-át meg tudta keresni még a leggyengébb hónapokban is, ezt a kiszállítással értük meg. Az üzletet végig rendbe tudtuk tartani, kifestettünk, a környezet rendben van, mindig azt szerint tudtunk dolgozni, amit a lehetőségek engedtek. A kiszállítás, amikor indulhatott a fagyi elvitelre, indítottuk a fagyit, most pedig holnap indulunk a terasszal. Ti hogy éltétek meg belőle, ugye beszéltél itt a fejlesztésekről, azért ugye nálatok itt elég nagy a létesítmény, mi az, amibe újítottatok? Hát elsősorban a kapacitást növeltük. Minden pénzünket elköltöttük arra, hogy minél gyorsabban tudjunk kiszállítani, mert a kiszállítás nagyon megnőtt, ezért beszereztünk még autókat a futároknak, egyszerre most már 5 futár dolgozik, növeltük a pizzakészítési kapacitást, most már 5 percenként ki tudunk sütni 18 darab pizzát, a konyha az eddig is nagy kapacitású volt, de nem kellett nyúlni, és igazából minden létező helységet rendbe tettünk, kifestettünk, takarítottunk, fertőtlenítettünk, úgyhogy mi készen állunk a kezdésre. A teraszok szombaton már este 9:30-ig lehetnek nyitva. A vendégeknek nyitott helyeken nem kell maszkot viselni, az üzemeltetők és az alkalmazottak azonban a vendéglátóhely teljes területén kötelesek hordani a védőfelszerelést. A Bicskei Televízió Szívügyünk Bicske magazin műsorában a Dinamik Harcművészeti Egyesület elnökét, Metzger Antal kempómestert kérdeztük. A sportedző fontosnak tartja minden korosztály számára megszerettetni a mozgást, valamint testben és lélekben egy egészséges, pozitív gondolkodás kialakítását. Ismerjék meg őt egy kicsit közelebbről. Na, nagyon sok szeretettel köszöntünk itt a Bicskei TV stúdiójába, és nagyon köszönjük még egyszer, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Én azt gondolom, Antal, a te nevedet, illetve a te munkásságot nem kell bemutatni itt Bicskén, aki valamilyen szinten a harcművészetekben jártas, és tudja mi az, hogy kempó, hozzád köti. Itt a városban most már
te ebben a sportágban több mint 35 éve jártas vagy, de elég korán kezdted ezt, ugye? Téged ilyen 10 éves korban fertőzött meg ez a dolog. Mesélj egy kicsit a kezdetekről, hogy indult ez. Üdvözlöm a kedves nézőket! Hát a kezdetek nem voltak egyszerűek, ugyanis én egy borzasztó eleven gyerek voltam, és akkor tájt egy fiatal budapesti kempós jött és tartott edzéseket Bicskén a kultúrközpontban, és a bátyám vitt le, 13 éves múltam, volna egy nagy a szám, hát próbáljuk ki, hogy mi lesz ebből, hát bevallom, én terpeszállásba mentem haza, úgy elfáradtam, és azt mondtam, hát ez nagyon jó, ez nekem kell, hát ez nagyon szuper dolog, és innen indult gyakorlatilag az én kempós életutam Bicskén, aztán ugye kijártam az általános iskolát, felkerültem Budapestre, ott kollégista lettem, ott már kerestem a mesteremnek a klubját, és ott kezdődött igazán intenzívvé válni az én kempós életem, hiszen heti 7 edzés, 6-7 edzéssel folytatódott az én képzésem, és jobban merültem el a kempóban. És ugye jöttek sorra a versenyek, jöttek az eredmények, hát beszéljünk erről, mert tényleg én azt gondolom, hogy ha a te életudatat a bárki látja, hát azért elérte eredményegét, ugye tegyük tisztába a dalokat mindenek előtt, mert ugye sokan beszélgethetünk itt, hogy hány dalról van szó, tehát mondja erről pár szót. Rendben van. A kempóban 10 kius, tehát 10 tanuló fokozatú rendszerrel indultunk, fehér övtől és barna öv, fekete csík az egy kiúnak a vége, ezeket végig kell szépen vizsgázni, egyre összetettebb és egyre szélesebb az a követelményi rendszer, amit társítanak az adott övfokozathoz. Majd javaslatot kell tennie a mesternek arra, hogy tan fekete öv vizsgára készen állok-e a felkészítésre, és ha ez megszületett, akkor egy nagyon progresszív program veszi kezdetét, és indul a dan vizsgáról felkészülés, és ennek van elméleti, gyakorlati, pszichikai volumene. Ez egy többnapos rendezvény volt nálam 1992-ben, és amikor az ember megszerzi az első dant, a sho dant, az első dant japánul, akkor lesz igazából fekete öves. Az első öv az igazából a fizikalitásról szól, hogy mit tud az ember magából kihozni, mire képes a testével, mind a mellett a szellemi képességét is vizsgálja már ez a fokozat. És különböző kivárási idők vannak, a másik darra 2 év, a harmadik darra 3, és így szépen vizsgálják a dan bizottság, hogy mit tesz le az ember, miben fejlődik, hogyan fejlődik, szűkebb környezetében, tágabb környezetében, az országban, Európában, kontinentálisan, és folyamatosan fejlődnünk kell. Nem csak a kempóban, hanem a harcászatban is szükséges az, hogy kitekintsünk. Ez alapvetése a mi oldalunknak, ezért más stílusirányzatok edzéseit is látogattam, és ott is több-kevesebb sikerrel vizsgáztam, valamelyikből szintén fekete övet értem el, tehát a mesteri szintekig elmentem, valamelyikből ugye több is van. Ezzel én csak azt akartam jellemezni, megmutatni, hogy egy jó harcos akkor sikeres egy küzdelemben, ha minél több stratégiát, minél több harci mozdulatot és harci tevékenységet ismer, ami mondjuk egy másik ellenfelet jellemez. És minél jobb egy mozdulatsorban valaki, vagy egy tevékenységben, nem szégyen tőle tanulni. Tehát például, ha én egy jót akarok ütni a kezemmel, boxkesztyűbe, evidens volt, hogy ökölvívást kell tanuljak, tehát én ökölvívni is jártam Tatabányára Rózsa Bandi barátomhoz, és nagy megtiszteltetés volt, hogy én nem ökölvívó voltam, csak tanulni szerettem volna, és volt a kedves, és foglalkozott velem. Ugyanígy a judóval, a jitsuval, a különböző sportágokban így szélesítettük a tudásunkat, és ugye ezt mérték a danvizsgán is, hogy ki milyen tudással bír. A fekete öv az a mesteri fokozat, hát 10 danig van a történelemben a dan adása, hát általában a 10. dant nagyon ritkán érik meg emberek. Van szerencsém ismerni 10. danos stílus alapító mestert, akit második apámnak tekintek, szinte egy elképesztően remek ember, ő dr. Harnos Imre, a
Zenbukán Kempónak a megalapítója, ő hozta be Magyarországra, és segített a Kempóba rengeteget, és mutatta meg ő is, hogy hogy lehet ezt jól fejlődni, fejleszteni. Jelenleg én a mi irányzatunkban, Nihon Kempóban, ugye, amit mi csinálunk, Nihon Kempó Jitsuban, 6. danos mester vagyok. Ugye itt többször beszélünk arról, hogy egy embernek melyik azok a versenyeredménye, amelyre én azt gondolom értem büszke. Nálad, én azt gondolom 2006, Szlovákia, Komárno, itt volt három olyan gyakorlatfajta, amelyben mindegyben az éven végeztél. Igen. Fegyveres formagyakorlat, egyéni formagyakorlat és önvédelem versenyszámban sikerült a dobogó legmagasabb fokára állni, mester kategóriában, tehát csak mesterek voltak az ellenfeleim. Remek verseny volt, több napos volt, fárasztó is volt a felkészülés, a részvétel, de én úgy gondolom, hogy mindez megérte. Mert egy jó edző, egy jó mester igazából akkor válik hitelessé, ha meg tudja mutatni, hogy amit ő tanít és beszél, azt ő képes is megcsinálni. És egy fokmérő tekintetében nem csak a damvizsga, hanem a verseny is egy roppant objektív mérő, hiszen nem tudhatjuk, hogy ki lehet az ellenfelem, ő milyen tudással bír, mindannyian elfogadtuk azt a szabályrendszert, ami szerint mérnek minket, a bírók magasan felkészültek, mindent bele kell adni. Én nagyon boldog voltam akkor, hogy ezt sikerült létrehozni. Volt még egy-két versenyeredményem, de igazából én azt gondolom, hogy egy idő után, miután már klubot is vezettem, el kellett döntenem, hogy most én versenyző leszek, vagy edző, egyesületi elnök, vagy sportoló. És meg kellett húznom azt a határmesdjét, aminek az lett az eredménye, hogy én akkor vagyok nagyon boldog, ha a tanítványaim eredményeket érnek el, és átélik ugyanazokat a sikereket, örömöket, kudarcokat, amik az én életutamban jelen vannak, mert igazából ettől válunk emberré. És ugye itt visszatérve 2006-ra megválasztottak téged az évedzőjének, a Magyar Kempó Szövetség e-cím birtokosának, 2011-ben ugye Bicskeváros sportjai kitüntetést kaptad, és akkor itt most már elterhetünk a Dinamik Harcművészeti Sportegyesületre, amelynek ugye én azt gondolom, hogy millió olyan, most már beszélhetünk, hát ugye több száz gyerekről, akik olyan fantasztikus eredményeket értek, ami egyedülálló. Te hogy látod ezt, hogy kik vannak nálatok jelen az egyesületben, mert azért elég széles a korhatár, és illetve ezeknek a gyerekeknek így a mindennapjait egy kicsit jelen azt. Nagyon szépen köszönöm a kérdést. 1995-ben a Székesfehérvári Cégbíróság beígyezte a Dinamik Harcművészeti Sportegyesületet. Ez azért volt örömteli, mert amikor a katonaságból hazajöttem, akkor szomorúan tapasztaltam, hogy megszűnt Bicskén a Kempó, és utána mentem azoknak a fiúknak, akik, amikor elmentem, még kempóztak, és az ő segítségükkel, az alapító tagokkal sikerült ezt az egyesületet beégyeztetnünk, és utána az egyesület egy nagyon dinamikus, a nevében is benne van, ívet vett, és elkezdtünk edzéseket folytatni először a kultúrba, majd utána, hála Istennek, édesem Krajcár Gyura úr, az akkori iskola igazgató helyet adott nekünk a sportcsarnokban, és ez már egy olyan objektum volt, ahol már megfelelően tudtunk foglalkozni a Kempóval, és az évek során egyre több tanítványom lett. A hőskorban, ugye a 80-as években, 75-76 gyerek embernek tartottam edzést egyszerre egy időben. Aztán az idők változtak, és a korosztályok is ugye megfordultak. Én rájöttem, hogy inkább a gyerekek felorientálódom, és ebből fakadóan a gyerekek nevelésével, a sport életével kezdtem el jobban odafigyelve foglalkozni, és egyszer csak elkezdtek óvodások jönni az edzésre. És gyakorlatilag mentálisan fáradtam el, hogy ugye egyszer le kell menni egy 4-5 éves gyereknek a mentális sikjára, majd utána, akihez legközelebb szólok, mondjuk egy 10 évvel fiatalabb fiú vagy egy felnőtt. És az egyik óvodapedagógus válaszában meglett igazából a megoldás, amikor mondtam, hogy na de hát most mit kezdjek én itt? És mondta, hogy hát rakjál össze egy edzésmódszert gyerekeknek, óvodásoknak. Kiemeltük belőle a harcművészeti mozgásokat, tehát nem küzdeni tanítunk meg ilyeneket,
hanem elővettük a természetes alapú mozgásokat, és gyakorlatilag az volt a koncepció, hogy megtanítsuk a gyerekeket helyesen jól mozogni. Sajnos elnőiesedett az óvoda pedagógiai pálya, unikum vagyok, amikor egy óvodai környezetben az én kis 400 decibelemmel ugye foglalkozom a gyerekekkel, mind a mellett már tanácsadással is tudtunk bírni, hiszen nem a kempóra nevelés volt a célunk, hanem a sport megszerettetése, és amikor láttam egy gyereknek, hogy mondjuk ő neki nagyon jó a labda érzéke, a másiknak borzasztóan jó a testfelépítése mondjuk egy futásra, akkor én már igyekeztem a szülők fele ezt átadni, hogy ebben a gyerekben ezek az erősségek rejlenek, érdemes ezt szem előtt tartani. A sajtkukacból, ha már feljött hozzánk valaki, ugye ez a lifelong moving nevezetű elhatározásunknak az elve, tehát egy élethosszon át tartó mozgás. És mi elkezdtük az óvodásokkal, az általános iskolásokkal, a középiskolásokkal, a felnőttekkel, és majd remélem, hogy elérem oda, akkor majd az idősebb korosztályban is tudunk dolgozni aktívan, de természetesen vannak már idősebb korosztályúaknak is lehetőségek nálunk. És óvodából, ha úgy láttuk, és ő is úgy gondolta, és a szülő is, akkor már felemeltük az edzéseinkre. És van olyan gyermekünk, aki óvodában találkozott velem először, eljött az edzéseinkre, és például világbajnoki címmel bír. És ez nekünk egy hatalmas öröm. Beszéljünk egy kicsit így a tanítványaidról. Tényleg vannak nálad világbajnokok, Európa-bajnokok, világkupa-győztesek, tehát tényleg fantasztikus az eredménye, rangsor több száz érem, közel ezer érem, ugye? Több ezer érem. Igen, ami így a egyesületet jellemzi. Emeljünk ki azért a tanítványok közül párat. Én azt gondolom, hogy szerintem megérdemlik, hogy róluk is beszéljünk. És te láttad igazából a gyerekek fejlődését, így ahogy mondtad, óvodás kortól egészen el lehet jutni ezekhez a dolgokhoz. De én azt gondolom, hogy sohasem késő elkezdeni a harcművészetet. Ez így van. Küzdősportolni, harcművészkedni sohasem késő. Szoktam volt mondani, a mozgás az a fogantatásunk után röviddel életjelenségünké válik, a legfontosabb képességünké. Annak a megtartása és a helyes módja elengedhetetlen a létünkhöz. És ezért fontos az, hogy már óvodáskorban megtanítsuk, ahogy mondtam, helyesen jól mozogni a gyermeket, utána rászocializálódik arra, hogy a mozgás élete szerves része. Ez neki egy szükséges plusz, ami nélkül már nem igazán érezni jól magát, ezt az edzéseken hála Istennek átérzi, és például neki nem kényszer a mozgás, neki öröm és élvezet. A gyerekeinknél, a versenyzőinknél, ami nagyon fontos, Tatabányán volt egy világkupa, ott már a környező településeken is voltam és tartottam edzést, a Vári völgyben, Tabajdon, majd később Válon. Az első világversenyes, abszolút aranygyermesen, például Harangozó Balázs, ő Tabajdról jött. De hogy ne csak Magyarországról beszéljünk, Amerikában sikerült kidelegálni egy tanítványomat egy magyar csapattal, és hát gyakorlatilag végigverte a mezőnyt, és egy amerikai fiatalemberrel vívott küzdelmében maradt igazából alul, igen fiatalon, tizenpár évesen, Farkas Zoltán, aki megmutatta azt, hogy igen, a magyarok nagyon jó harcosok, és lehet meglepetést okozni tengeren túlon is. Rengeteg nagyon jó sportolónk volt, és van is. Ami még kuriózumként kiemelhető, hogy a lányok mennyire sikeresek a mi versenyünkben. Világversenyekről érmekkel jött meg több lány sportoló tanítványom. Itt ki szeretném emelni Karácsonyi Barbarát, Nagy Alexandrát, akik abban a korban jelentős sikereket értek el az egyesület színeibe, és ennek mi nagyon örülünk. Nagyon örülünk. A mai jelenkorban ugyanezek a dolgok ugyanígy folyamatosan megvannak, és legutóbb, amikor voltunk kint egy többnapos világversenyen, az egy elképesztően nagy verseny volt, az oda delegált gyermekeink, majd mindegyike éremmel tért haza, sőt, volt, aki a magyar csapat első ezüstérmét hozta, ugye nálunk ez egy ilyen szerencsehozó malac effektus, hogyha megvan az első, olyan a többi is, és ez nekünk egy nagy öröm volt, hogy ezt a Bicskeiektől egy fiú hozta meg, de például volt egy olyan meglepetésünk is, Kormos Kata Lilien
tekintetében, akit úgymond teljesen rákészítettünk erre a versenyre, rettentő sokat vállalt, Budapesten lakott, de ha lejött edzeni csak azért, hogy a versenyre felkészüljön, és a legnagyobb örömünkre dobogós helyezéssel jött onnan el Kata, és a régióban még Zsámbék, illetve abból a régióból is vannak nagyon jó sportolóink, és Jurásek Balázs volt az, aki ezen a versenyen egy nagyon érdekes szituációban volt, az egyik küzdelmi számban egy francia fiúval küzdve épp hogy alul maradt, és a másik küzdelmi számban Balázs revansot vett, és aranyérmet szerzett. Tehát megmutatta azt, hogy nem kell feladni, nem kell összezuhanni, hanem azt kell tenni, hogy előre és a teljesítményt fegyelmezetten, odafigyelve le kell adni. Egy másik, én azt gondolom, hogy szívhez szóló kezdeményezésed, ugye ez az a Bicske Kupa, ami ugye itt a, nem azon kívül, hogy pontszerző verseny, a díjazás is, hiszen egy 16 kilós serlegről beszélünk. Azért amikor valaki, én azt gondolom, ezt a ez egy trófea. Trófeát így van, megérinti, illetve valamilyen szinten felemeli, hát ott azt gondolja, hogy hát azért itt nagyon rendben van minden. És amit titeket itt jellemez a dinamikon belül, ugye itt egy olyan összetartó társaság vagytok, hogy a városnak a rendezvényeibe is ott vagytok. Igen, köszönöm szépen a kérdést. Amikor egyszer voltunk versenyen a 90-es évek elején, az egyik tanítványom rosszul lett a páston. És én azt hittem, hogy megütötték erősen, vagy valami berohantam, és lehoztam a pástról, és vizsgáltam, és néztem, és nem találtam külsérelmi nyomot, és utána ki is vettük a küzdelemből, azonnal köszönjük, nekünk elég volt. És miután beszélgettem, rájött, hogy ő aznap még nem evett. Hú, mondtuk, ez így nagyon nem jó. És az akkori vezetőséggel összeültünk, és azt mondtuk, hogy szervezünk egy olyan versenyt, ami teljesen más alapokon nyugszik, mint ami most általában jelen van. Azt mondtuk az a Bicske Kupa alapítói, hogy ha van egy verseny, ha nyer érmet, ha nem nyer érmet ott valaki, onnan nem mehet el sem üres kézzel, sem üres hassal, tanulva az előző példából. Egyedi érmek vannak, kvalifikált a szervezés, rettentő jó, és elindult a Bicske Kupa. Egy idő után társítottuk hozzá azt a projektünket, hogy hozz test közelbe egy példaképet. És borzasztó öröm volt a számunkra, hogy egy kempós, egy Karacs Attila, aki K1-be hihetetlen sikereket ért el, eljött a mi Bicske Kupánkra, és jelen volt, vagy egy Erdei Zsoltra, aki ugye nem kell bemutatnom Madárt, egy elképesztő emberem volt még szerencsém személyesen azelőtt találkozni vele, és amikor elmondtam neki egy boxgálán, leültünk, kaptam egy kis időt, hogy tudjak vele beszélni, hogy miért is kerestem meg őt, hát így felhúzta a szemüldökét, azt mondja, Anti, hétvége a családomé. De tudod mit? Ott leszek. És ez az ember, ez eljött hozzánk, és olyan, azt látni kell, amikor egy gyerek test közelbe lát egy példaképet, és megérinteti, megfoghatja, és ő visszamosolyog rá, és keze fog, és fényképezkedik. Hát akkor megállt a verseny, megmondom úgy, amit van. Tehát akkor kicsit bajba voltunk, hogy mikor lesz tovább folytatás, de azért mentek a dolgok maguk után. Vagy Ungvári Miklós, aki most volt Európa-bajnokságon, Miki, egy 10 gyerekes családnak a sarja, és egy nagyon jó lelkű, rettentő, aranyos, és nagyon szerethető férfi. Ő lejött, és ugyanúgy adta a nevét, adta a megjelenését ahhoz, hogy a Bicske Kupát emeljük egy magasabb szintre. És a Bicske Kupa most már kinőtte magát, hiszen több éve már 200 fő fölét egy szoftverrel meg kell húzzuk a nevezési limitet, mert nem tudjuk több gyermeknek, meg felnőttnek a nevezését elfogadni, illetve 2017-ben megalakult a Magyarországi Sportkempusz Szervezetek Szövetsége, aminek tagjai lettünk, ott pedig el sikerült érnünk azt, hogy a Bicske Kupa kvalifikációs pontszerző verseny legyen a 14 éves korosztályig. Tehát ez azt jelenti, hogyha valaki világversenyre szeretne kimenni ebben a szervezetben, akkor neki, ha tetszik, ha nem tetszik, itt kell lenni Bicskén, és össze kell mérni ugyanazokkal a menőkkel a tudását, aki szintén ki akar menni. Tehát egy olyan magas szakmai volument tudtunk ide párosítani, ami méltán tette ezúton is érdemessé a megjelenést. Mindazonáltal én úgy gondolom, hogy
azt, hogy Bicskén rendezzük meg most már lassan 20 éve, és sajnos a jelen helyzet miatt már 2 éve nem tudjuk megrendezni, de tudjuk, hogy folytatás fog lenni. Ez nekünk egy borzasztó nagy öröm, hiszen nekünk együttműködési megállapodásunk van az önkormányzattal, hogy átvállalunk bizonyos feladatokat a város tevékenységében. Ezért van az, hogy a város programjaiban bizonyos programjaiban részt veszünk, Bicskei napokon bemutatózunk, a kolbásztöltő versenyen 3 csapattal vettünk részt legutóbb, fantasztikus rendezvény, nagyon jól éreztük magunkat, és szerves és odaadó részei szeretnénk lenni továbbra is ennek a településnek. Én nagyon örülök, hogy figyelmet fordít ránk polgármester asszony Bálint Andrea, és a vezetőség látja a törekvéseinket. Az ajtó mindig nyitva áll előttünk, hogyha bármi problémánk vagy megbeszélni valónk van, és ez nekünk ez a bizalom, ez nagyon sokat ér, és köszönjük szépen. És azt is, hogy az önkormányzat a lehetőségéhez mérten, úgy a Bicske kupában, mint az egyesület működésében azért igyekszik szerepet vállalni, támogatást nyújtani. A Bicske kupa, ma már azt mondom, hogy világhíres, hiszen most már nemzetközi szintet érte el, az 3 nemzetnek a megjelenésétől már így számított. Én nagyon bízom benne, hogy lesz folytatás, én hiszem, és akár több napos is. Na, hát nagyon köszönjük, hogy itt voltál nálunk. Mi nagyon szeretnénk, ha lenne Bicske kupa, szeretnénk tudósítani róla, és azt is ígérjük, hogy amint visszáll minden a régi kerékvágásunk, mi ott leszünk, tudósítunk az eseményeitekről. Úgyhogy még egyszer nagyon köszönjük, hogy itt voltál. Én köszönöm a lehetőséget, és itt ragadnám meg az alkalmat a kedves nézők figyelmébe ajánlani. Különböző társadalmi, tehát social médiákban jelen vagyunk, a Facebookon, például Twitteren. Érdemes minket megnézni és követni, hiszen az edzéseinkről képek, az eseményeinkről rövid filmek vannak jelen, és láthatóvá válik az, hogy itt gyakorlatilag az kempó edzésekre már 7 éves kortól lehet jelentkezni, akár 70 évesen is, hiszen mondtam, hogy ez egy életmód, egy életút, és nagyon várjuk a jelentkezőket, hiszen a helyzet, ami most már azt látjuk, hogy kezd úgymond egyre egyensúlyozottábbá, újra az élhető életünk fele menni, azt fogja előrevetíteni, hogy lesznek edzéseink, és nagyon bízom benne, hogy ebben mindenkinek tudunk segíteni, hogy a nulláról elindulva el tudja érni azokat az vágyait, sikereit, élményeit, amikhez mi kellünk. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt lettem, és köszönöm a riportot. Köszönöm szépen.